és nem utolsó sorban a kollégákat. Nekem most csak annyi lesz a feladatom, hogy igazul, hogy vezényeljem ezt a műsort, meg a folyamatot, hogy nem fogok sokat beszélni, de szeretném én is elmondani, hogy milyen büszkék vagyunk rátok. Már is reméljük, hogy ezen túl még büszkébbek leszünk, és hallgassuk a második eset. Szívem jobbra húzza őt, arra van az iskola, ezt a súlyat nem oda. Belegyék az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt, eddig áll a válaszra várva, hát ha ezt ki megszánja őt. Sosem láttatám az eszem helyett, jobb a szívezet, elcsillant a két szem, inkább tartok tőlem, elindult a lány után, bármi lesz is ezután. Keverít az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt, és elindult fürgén a lábam, valahol a kislány mögött. Ó, de szörnyű pillanat, rászeretted jól magad, épp ott állnak ők, iskola előtt. Ez a nap már tönkrement, a kislány iskolába ment. Hát most mit tegyek? Én is felmegyek. Jöttem már az iskolatáska, de szép napos délelőtt, együtt járnak most iskolába, s Peti mindig megvárja őt. Jöttem már az iskolatáska, de szép napos délelőtt, együtt járnak most iskolába, s Peti mindig megvárja őt. Fáradt, ugyanakkor elégedett tekinteteken, csak arra tudunk gondolni, hogy egy év múlva bizony ránk is ez vár. Megfordul majd a fejünkben, hogy mi lesz ezután. Hogy fogunk boldogulni teljesen egyedül? Vajon biztosan jól választottunk? Jelen pillanatban talán nektek is hasonló kérdések cikáznak a fejeitekben, hogy jól választottatok-e? Ettől a naptól kezdve egy olyan ösvényre léptek, mely tele lesz akadályokkal. De ha leküzditek őket, kitartotok mellette, és úgy érzitek, kiteljesedhettek rajta, akkor egyértelmű a válasz. Mi történik, ha mégsem ezen jutatok? Számtalan másik van, amely elvezet titeket a célhoz. Csak meg kell találni. A fontos az, hogy élvezzétek ezt az utat, és a saját ösvényeteket járjátok, nem pedig másik. Hogy fogtok boldogulni ezután? Egyedül? Talán nem is kell egyedül. Biztos vagyok benne, hogy az egyetem társakat is adott, új barátokat, akikre számít
bajban, és támogatnak úgy a nehezebb, mint a boldog pillanatokban. Mi lesz ezután? Csak rajtatok múlik. Kicsit olyan ez, mint a tortasütés. Az egyetem biztosította számotokra a hozzávalókat, sőt, receptet is adott az elkészítéséhez tanáraitok sok-sok tanácsa formájában. Innentől kezdve rajtatok múlik, hogy hogyan gazdálkodtok az összetevőkkel, és kézbe veszitek-e a receptkönyvet. Mi kívánjuk nektek, hogy sikerüljön kézbe venni a fakanalat, és sok-sok munkával olyan csodálatos dolgot születhessen, amilyen sok sikert kívánunk nektek a vizsgákon, és nem utolsó sorban önmagatok kiteljesedésében célek során. Egy kollív idézettel zárnám a beszédemet. Az élet egy utazás. Rajtunk múlik, hogy miképp haladunk. Csak áramunk az árral, vagy követjük saját lángainkat. Köszönöm. Kérjük, hogy vegyék előjegyeket az ülésekből. Körülöttem furcsa arcok, főkelépő emberek, a hangos bevonuló hív egy portugál. Búcsúzik egy szőke kislány, ki tudja, hogy merre megy. Egy szakádas német csekket pénzre vár. Távozik és érkezik itt mindenféle ember. Egyre száll a sok-sok
Az itt töltött évek emlékképei rohamoztak meg minket az elmúlt napokban. Mintha csak tegnap lett volna, hogy ez a maroknyi kis csapat félékeny átvétel egyetlen küszöbét nem tudni várnánk. Szótlanul ültünk a díszterem székein, meg sem mertünk munkani. Csak hallgattunk, és igyekeztünk felfogni életünk új szakaszának kezdetét. Most ugyanúgy igyekszünk felfogni, hogy ez az új szakasz már nem is annyira új, sőt elérkezett a végéhez. Ahogy itt állunk, szemünkben talán könnyek csillognak, mert visszagondolunk és előtt minket a sok kedves emlék. Felejthetetlen emlék marad, amikor online oktatás során az otthon melegében egyik másikunkat elnyomhatálunk. Vagy amikor csoportos lógást hajtottunk végre, aminek persze megittuk a levét másnap. Ugyanúgy emlékezetes marad a drámapedagógia, a legvidámabb vizsgák. Persze akkor már azon a ponton voltunk, hogy nem tudtuk konkrétan megmondani, hogy fáradtság miatt nevetünk, vagy tényleg ennyire vicces volt az adott szituáció. Nem volt könnyű ez a pár év, de a nehézségek ellenére tele volt örömmel, sikerekkel és boldog pillanatokkal. Mindannyiunk nevében elmondhatom, hogy nem ugyanazok az emberek állnak most is önök előtt, mint 3 évvel ezelőtt. Hisz az elmúlt évek során rengeteg élménnyel, tapasztalattal és tudással gazdagodtunk. Ember átformáló időszak volt ez mindenki számára. Annak érdekében, hogy mi most ennyi kincsel a tartsóinkban indulhassunk útra, sokan közrejátszottak. Engedjék meg, hogy elsősorban kedves tanárainknak mondjunk köszönetet. Köszönjük, hogy türelmesek voltak hozzánk. Köszönjük, hogy szeretettel viszonyultak hozzánk, még akkor is, ha késtünk a leadási határidőkkel, ha mindenféle kedv nélkül álltunk hozzá a végéhez. Köszönjük, hogy tanítottak és bátorítottak. Hálásak vagyunk, mert mindig azon igyekeztek, hogy a legjobbat hozzák kiszerülni. Köszönjük, hogy kincseket láttak mindnyájunkban. Köszönjük, hogy látták bennünk a jó pedagógus potenciáját. A mai nap búcsút veszünk önöktől, és hálás szívvel tovább indulunk utókon, de soha nem felejtjük el a sok jót, amit kaptunk. Szeretnénk kedves szüleinknek, rokonainknak és családtagjainknak is köszönetet mondani, hisz az ő támogatásuk nélkül egészen biztosan nem állnánk itt a mai nap. Ők tudják csak igazán, hányszor hívtuk fel őket sírva, hogy fel akarjuk adni, és inkább hazamegyünk. De köszönjük, hogy ezt soha nem engedjük. Hálásak vagyunk, hogy akkor is mellettünk álltak, és hittek bennünk, amikor mi már nem láttunk más, csak a világ végét. Élő bizonyossággá lettünk annak, hogy egy kitartás és minden elhullatott könyv megérünk. Sok mindent megharcoltunk, átértünk, talán olyan dolgokat is, amire egyáltalán nem számítottunk. Most azonban magunkhoz szorítanánk barátainkat, hogy elnevezzük egymást. Könnyes szemmel kezet fognánk még a legelviselhetetlenebb kollégánkat is, és megdöbbent, szinte kényszerít minket a tudat, hogy hiányzik. Végigülnénk a legunalmasabb órákat, hallgatnánk a sok szidást, csak mennyire kelljen. De már nem lehet. Egy korszak számunkra lezárult, amitől méltóképp szeretnénk elbúcsúzni. Mindannyiunk emlékezetében örökre ott fognak maradni a Páciumon eltöltött évek, mennek. És talán évek múltán, mikor visszagondolunk erre az időszakra, könyvben állod a szemünk, mosolyog ki az arcunkon, és halkan azt fogom suttogni magunk felé, hogy gyere ki a répre játszani, a kezem a kezedbe tartani, nem félek, ez véd meg. Ölej, ha eltaszítanak, szerethet
út várna rád, az égből a földre, ami több, mint szél. Esélyálmod, mi nekünk miért nem elég? Élni örökre én nem tenném, csak boldog lenni ennyit szeretnék. Csak boldog lenni ennyit szeretnék. Egy jó pedagógus kreatív, ezért mi szerettünk volna kreatívan is elbúcsúzni mindenkitől, és hát úgy gondoltuk, hogy versbe foglaljuk az elmúlt évek emlékeit, és néhány aranyszólását a tanárainknak belefoglalt könyvekbe. Egy bölcs tanárunk, nevezetesen Balogh Brigitta, az egyetem kezdetén mondál vala: köszöntöm Önöket, onnantól, hogy ide beléptek, 3 évig magánéletükben lesz. Persze végül igaza lett, és kezdetét vették a szenvedéshez. Az álmatlan éjszakás sokasága, a leadási határidők be nem tartása, teltek az évek századánok. Kezdtük azt érezni, az egyetem mindenre kitatott, vagy épp mindennel kiakatott. Nézzük a kérdéseket. Mesterében megtanultunk túlélni a vizsgát időszakában, mert rájöttünk sunyiban, ha a hegy alatt abrakol az ember, meg lesz az a jegy, hidd el! Persze Andrea tanárnő nap mint nap mondál vala: a Bibliát vegyük kézbe naponta, mert a pedások Bibliája falusi vándoratikája. De hiába, nekünk jobban tetszett a taxonómia. És jogosan kérdeztetek, mi is az? Vala? Lábból, mi sem tudjuk soha. Nyilván nem ez az egyetlen dolog, ahol megakadtunk. Elég volt csupán egy zrínyi feladatot meglátni. Tanárnő szemében könnyek gyűltek, de lányok, ilyet kell tudni. Senki mit se féljen, ezt is túléltük. Éljen. Újabb szépség a határa lett ki. Nyelvtan, románul. Megláttuk, mi okozza a csapatok végén. Aztán brilliáns elménk megvilágosodott, és kezünkben éreztük az egész világot. De elég volt egyetlen egy év vakáció, és feltelemele csiám diszkutált volna. Mégis a sok nehézség ellenére, ha visszatekintünk az itt töltött életre, úgy érezzük teljesen megértek. Mert valóban minden itt töltött pillanat, minden megért perc, szívül teljesen így marad. De még egy kis ideig maradunk, ugyanis még előttünk a nagy tóba, ahol megmérhetik, mennyit bír a koponya. Rendegünk, izgulunk, ugyan már, hisz mindent tudunk. Ugyanakkor fennállhat az a veszély, hogy talán nem sikerülne, mert a bizottság néhány tagja tévesen ítélne. Félnünk kellene? Nem félünk. Mert erre is van egy ismerősünk. Mesélek a bornak, már hallani is unja,
üzenete magatoknak későbbi 10 év múlva, vagy nem tudom hány év múlva önmagatoknak, illetve a jövő évfolyam, következő évfolyamnak is akár. És hát ez az a pillanat, amikor ezt átadjuk a másodéveseknek, valaki bárki. Szeretettel átadjuk nektek ezt az emlékemet, és barátsághoz bizalommal. Az évek során nagyon sokan hallottak már, és mindig, vagy többen bele gondolatot. Mit szerettek, mit nem szerettek, mit bírtak, mit nehezebben. És lehet folytatni. Jó tanácsok vannak benne, például az államunk a dolgozatok idejében el kell kezdeni ezt a szabadulni első. De gyakrabban emlegetett. A másik ünnepélyes pillanat pedig egyszer egy alternatív pedagógia órán született egy iskola, nálatok is született iskola is, óvoda is, de ennek az iskolának a pedagógusai írtak egy fogadalmat, és ezt a fogadalmat azóta használjuk. Egy pici átalakítással lehetnének, szinte szó szerint. Úgyhogy amikor beléptetek a egyetemben, és az évnyitó volt, az első évnyitó, akkor is fogadalmat tettetek, hogy mind egyetemi polgár betartjátok az egyetem szabályait, illetve egyetemnek megfelelően, az egyetemi létnek megfelelően fogtok élni. És pedig hát egy következő lépés következik. És vagy tanítónéniként, vagy óvónéniként, vagy ki tudja, de valószínűleg gyerekekkel foglalkozva, valamilyen szakemberként fognak dolgozni, hogy ennek fogadalomként következik. Az én után mindenkinek el kell mondani a saját ismeret után is. Én hallgassátok. Fogadom, hogy tanítóként vagy óvónőként mindent megteszek, hogy diákjaimat legjobb tudásom szerint tanítsam, neveljem, belőlük elfogadó közösséget kovácsoljak, kreativitásukat fejlesszem, önállóságra neveljem őket, és a tőlem telhető legnagyobb szeretettel és kitartással gondoskodjam róluk. Nem csak az iskola vagy óvoda falain belül, hanem azon kívül is. Kollégáink nevében mindenkinek kívánjuk azt, hogy ezt tényleg meg tudjátok tartani. És nagyon-nagyon sok szép, csillogó gyerekszemet lássatok és azt lássátok, hogy tényleg mekkora erőt adtatok, mekkora szívet, lelket, és hogyan változott meg egy-egy gyerek gátolgatások. Minden jót kívánok! Következő ünnepélyes pillanat. Egyedül pillanat következik, amivel emlékezz. És nem szeretnétek itt már évköztetéssel vagy, amikor már mennek a világos célokánál, hajlandó időben járni, ezért hát mi szeretném gratulálni azt, hogy elvégeztétek ezt a 3 évet, úgyhogy népsorban foglak bennünket szólítani, és hogy nem maradjatok képviel nélkül a Falus Iván és Szűcs mert csak azért, mert szerdára is kell. Ugye megbeszéltük
Tisztós Viktóriának is. Fekete Krisztina Adrien Szózsban. Következő a névsorban Gerő Bernadett Adrien. Józsa Erika Ágota. És szólítom Izsó Elviát. Jován Mercedes Fanny. Kéri Anna Mária Éva. Kovács Anita. Kovács Andrea Elina. Létai Alexandra. Papzsane Anna. Péter Noémi Claudia. Szopermájár Szandra. Szabó Adrián. Következik Szalai Gabriella. Szólítom Szőcsi Mária Izabellát. Az utolsó két fékben van csomagolva, de gondolom ezt nem Szörös Adrien. És végül, de nem utolsó sorban, Tóth Nicolettina. És hát nem múlhat el ez a mai alkalom anélkül, hogy ilyen lenném azt az 5 diákot, akinek 3 év alatt sikerült a legjobb teljesítményt elérnie, vagyis a médiai 9,10 helyen van. Ezért szóbeli dicséretben részesítem Izsó Elviát. De a írásbeli dicséretben részesítem Péter Noémi Claudiát. A harmadik helyezettünk Almási Dóra.
Szólítom második helyezettként Balic Napsirály Bejátát. És végül az első helyezettünk Szabó Adrián. Köszönöm szépen! Végigbeszélés, nagyszerű. Akkor Ellensújt, kassít. Megyünk át a templomba. Lesz egy olyan évzáró ünnepség, zenével, ilyen fiatalok énekelnek, zenélnek, műsor lesz, meg minden misét, áldást adnak rájuk. Templom udvara.
levendulás templomudva. Ez a régi iskola, ez itt a kollégium, és akkor van még egy új iskola, ugyanide tartozik. És itt van 3 templom egymás mellett. Ez a református templom itt a zsinagóga, és mellette van az ortodox templom a másik. Rengetegen vagyunk. Mondták, hogy nem fogunk beférni. Én nem is hittem, hogy ennyien vagyunk, mert minden osztálynak meg volt külön a tanteremben volt a diplomakiosztó, és akkor itt a templomban lesz a mise. Itten az összes szak itt van, az összes végzős diák. Várjuk, hogy anya jöjjön ide. Csi? Most vagy be lehet menni a templomba és megnézni a misét végig, de rengetegen lesznek bent, vagy van a díszterem, ami itt van, ebben a régi iskola részben van, és a díszterem pedig most oda van, csináltak egy ilyen kivetítővásznat, és a benti templomi műsort, előadást, meg a misét kivetítik arra a nagy kivetítőre. Szóval lehet ott is nézni. Attól függ, hogy ki mit akar és hova befér. Ha beférünk, bemegyünk, ha nem, nem. Az, hogy jött a díszteremben, hogy itt a A templomba, ha beférnek a végzős egyetemisták, elég az, mert rengetegen vannak. De azért mégis szerintem van egy kis hely. nincs semmi, nincs mit. Na. Én nem találtam abban meg. Mert 2 órát itt melegben. 2 óra? De ez mizu. Csak itt igazából. Ez a templom pedig elég nagy, de még ide, még kint állnak még a diákok is. Itt vagy? Gyertek. Még ők se fértek be mind. Na, még nem. Aki nem, az meg itt van. Kérhetek egyet én is? Köszönöm szépen. Nyugodtan. Mert kb. 2 óra Köszönöm lesz. szépen, átmegyünk. Arany János. Itt a levendulák kezd. Jaj, de jó illat van. Itt a levendulák, jaj, milyen illatos. Mennyi méhecske van rajtuk.
gyönyörű, szép rend van itt mindenhol, tisztaság, virágok. Köszöntöm az itthoniakat, a Karszömi Keresztény Egyetem vezetőségét, dr. Pálfi József rektor urat, dr. Habér majorelnökő rektor helyettes asszonyt, dr. Szász Erzsébet szenátus elnököt, dr. Flóra Gábor rektori tanácsadót, Szabó Simon gazdasági igazgató urat, dr. Deventi Edith tudományos igazgatót, dr. Bökös Borbála és dr. Szilágyi Ferenc dékánokat, a tanszékvezető urakat és asszonyokat. A politikum, az oktatás és a közélet képviselői közül köszöntöm tisztelettel Bíró Rozália képviselőasszony, Szabó Ödön képviselő urat. Köszöntöm Kéri Hajnal tanfelügyelőasszonyt és Tankó Veronika Zita szaktanfelügyelőnőt. Köszöntöm Zagykó Gyula a polgármesteri főtanácsadót, Szabó Géza igazgató urat. Köszöntöm a helyi és Kárpát-medencei média képviselőit, és végül, de nem utolsó sorban, ballagó hallgatóinkkal együtt ünneplő családtagokat, barátokat. Mindegyiknek van kezdete és vége. Ezúttal ismét elérkeztünk egy iskolai, pontosabban egy egyetemi tanév ünnepélyes keretek között lezárásra kerülő végéhez. Természetesen a vizsgák és az adminisztráció lezárása még hátra van, és közben csendesen kérdezhetjük egymástól, vagy éppen önmagunktól, hogy ilyen hamar eltelt, vagy elmúlt. Bízom benne, hogy nem csak elmúlt, elfutott, hanem úgy telt el, hogy közben hasznos tartalommal telt meg ez a tanév is. Az elmúlt tanévvel kapcsolatban azt mondhatom, hogy egy ismételten kiegyensúlyozott, stabil tanévet hagytunk magunk mögött, oktatási, tudományos, pénzügyi, gazdasági szempontból is. És köszönet ezért mindazoknak, akik részt vettek ebben. Az egyetemi struktúra jól működött, a 2 kar 4 tanszékén mintegy 12 alapképzésen és 6 mesterképzésen folyt oktatás, amelyben összesen 840 hallgató vett részt. Most pedig örömmel jelenthetem be, hogy a 2023-24-es tanévben alapszakon 178, mesterképzésben 75, összesen tehát 253 hallgató fejezte be, vagy fejezi be a tanulmányait. Minden alapképzésnek van olyan folytatása, amire várjuk a most ballagó hallgatókat is. Nem a teljesség igényével, hanem csak jelzésértékűen említek meg néhány gondolatot. Áprilisban egyetemünk adott helyet az International Network for Christian Higher Education globális szervezet vezetői találkozójának és workshopjának.
Az áprilisi találkozón 10 ország felsőoktatási intézményeinek, szervezeteinek képviselői voltak jelen. A művészeti tanszék grafikaszakos hallgatói és oktatóinak 2024. februárjában került sor kiállításra az Amerikai Egyesült Államokban. De a többi szak hallgatói számára is adott a lehetőség, hogy Erasmus+ programon keresztül máshol is tanulhassanak szerte a világban. Szintén a művészeti tanszéken a nagy nemzetközi érdeklődésre számot tartó Public Critic projekt idén egy rangos nemzetközi díjat hozott el Hollandiából. A nyelvszakok esetében megrendezésre kerültek az immár hagyományosnak mondható konferenciák, tudományos tanácskozások, számos kötet, publikáció látott nagyvilágon. Fontos megemlíteni, hogy a tehetséggondozás és a hallgatókkal való munka szintjén remek eredményeket értünk el, például a Kortárs Hangon nevű rangos versenyen, idén a reklámgrafika és többnyelvűség és multikulturalitás mesterszakos hallgatóink is díjban részesültek. A gazdaságtudományi tanszék szervezésében a PK adott helyet a Magyar Földrajzi Társaság vándorkonferenciájának, ami először vándorolt a trianoni határokon kívülre, és először adtuk át a Párcumi tudományért díjat. 2023-ban elindult a pénzügy mesterképzést, most pedig 2024-ben jó reménység szerint tényleg sokat várjott és várt gazdasági informatika alapképzés. A humántudományok tanszék számos esemény és rendezvénye mellett az idén is megszervezte a pedagógus szemmel konferenciát óvónőknek és tanítóknak. Természetesen nem tudok ilyenkor mindent felsorolni, nagyobb részt a kollégák beszámolói kapcsán emelünk ki egy-egy fontosabb dolgot, de nem csak ennyi történt, hanem sokkal több minden, amelyet akár oktatók, akár hallgatók pontosan tudnak. A mostani tanévzáron meg annyi munka és siker után egyetemünk egész közössége nevében örömmel adok hálát Istennek, és mondok köszönetet mindazokért, akiket ez valamely ok folytán megillet. Igen, szinte minden esztendőben hasonló gondolatokkal el szoktam mondani, mert igenis meg kell köszönni az embereknek az egyetem mellé való odaállást, azt, hogy felvállalják valamilyen formában. Istennek köszönöm a szülőket, a családtagokat, akiknek gyermekeiken keresztül volt bizalmuk egyetemünkhöz. És biztatom azokat a szülőket, azokat a családtagokat, akik itt vannak valahol kívül, vagy éppen a másik épületben, hogy legyen bizalmuk továbbra is hozzánk, és bátorítsák gyermekeiket, vagy éppen rokonságukban levőket, hogy igen, vállalják a Párcumi Keresztény Egyetemet. Köszönöm Istennek azokat a munkatársaimat, legyenek akár oktatók, akár az adminisztratív testület tagjai, akik lelkiismeretes, következetes és kitartó munkát végeztek, akik az oktatás, a tudományos kutatás, nevelés, lelkiismeretes munkáját végzik, és ezen túlmenően segítették és segítik az egyetemépítés látható és láthatatlan szálait, hálójának csomópontjait szőni és vonni. Köszönöm Istennek a fenntartó, támogató intézményeket, testületeket, testvérekházakat, és természetesen mindenkinek, aki bízott és bízik bennünk, akik mellettünk álltak és állnak. Köszönöm a média csendes támogatását, akik szinte elsőugrásra mindig segítőkészek voltak irányunkban. Végül, de nem utolsó sor, egyáltalán nem utolsó sorban, köszönöm a diákokat, a hallgatókat, a végzősöket, most nyomatékosan a ballalókat, akik egykor bennünket választottak. Örülök, hogy kitartottak, befejezték tanulmányaikat, vagy éppen folyamatban.
készítettünk, amiket megpakoltunk minden szépen és jóval. De szívesen nyújtunk át valamelyik boldogulnak egy ilyen képzeletben nyugodott ragadóból. Ezek olyan varázsmatikám, hogy sokkal több mindenféle. De az nem. És akkor mit csináljuk? Szóval ti beszöktettek a Nem szöktünk be, vagy? Ti beszöktettek. Bejönnek ki fel. Szép vonat.
Még ott lettek csináltak.